Na mindjárt tudom. Üdvözöl Alpár vízgáz szerelő csatornája. Eddig jöttünk. Hát ide gyalog is jöttünk volna. Say hello! Elvették a saját jogsinkat. 这个地名新疆没有。 Fú, milyen fotosession van itt. Ez még csak a köret. Megesszük, ami mozog, és azzal fűszerezzük, ami nem mozog. Ez Kína, itt minden más. Én többet soha nem rakok Motorex 10V50-et, az biztos. Remélem ez nem a kitoloncolásunk első fejezete. Kínai nőt orvosi ruhába. Menjünk még sokat motorozni. Hello innen a szobából, meg volt már a reggeli, egy gyors snittelt is, láthatjátok, hogy mit ettünk. Zero szalmakrumpli, viszont van fincsi kínai kaja. És most várjuk a guide-ot, közben mutatom, hát itt nagyon-nagyon mocskos az ablak, de igazából jó magasan vagyunk, nem tudom mennyire látjátok. Készülünk majd ki a városba, csak előtte meg kell tervezzük az útvonalat, meg ilyesmi. Szobánk nagyjából szétrobbantva, de még azért sok minden van a táskába, viszont gondoltam, megmutatok egy érdekes dolgot, hogy mit csinál az utazó youtuber, mikor van 2 perc szabad ideje. Hát kimossa a dolgait. Ez most az első szett víz, úgyhogy ne ijedjen meg senki. Ezt hamarosan, sőt most le is engedem. És jön az új szett. Tudjátok, ez most ilyen... Mi a tökön van ez? Gyere no! Na mindjárt tudom. Ez nem biztos, hogy jó jel, hogy a kezemben marad. Na mindegy, srácok, mosunk, teszünk, veszünk, és hamarosan valahonnan jelentkezünk. Üdvözöl Alpár vízgáz szerelő csatornája. Hát ez a kezembe maradt, de most valahogy megpróbálom ezzel a fogóval kihúzni ezt a dugót. Kihúzom a dugót. Ez az. Talán. Akkor véged van. Hát de nem. Na most. Az anyád. Fiskusát. Alakul a buli. Na, de legalább lement a víz, kacok. Jöhet az öblítő program. Hány fokon szoktátok mosni a kagylóban a motoros gúnyákat? Mondjátok el nekem. Na, mindenre jó egy fogó. Tudjátok, volt a 126, 128, nem tudom hány órás film, mikor a fickó bent ragadt egy sziklánál, a kezét odacsípte, és azt mondta, hogy soha ne vegyetek kínai ilyen cuccot, mert egy örökké valóságig tart levágni vele a kezeteket. Ha nem láttátok azt a filmet, nézzétek meg, nagyon sok tanulnivaló van belőle. Na hát én a kezem nem fogom levágni, remélhetőleg erre nem lesz szükség, de folytatom a mosást. Egy perccel később. Na, pillog a villog, de végre itt vagyunk lent a hallba, és most megyünk a forgalmi hivatalba, vagy mit tudom én, hogy hívják itt ezt. Itt van Wuji barátunk. Say hello! And na, már angolul kezdek beszélni, félrebeszélek. Közben kikerültük a csipogót. Na, srácok! Megyünk papírokat intézni, viszünk útlevelet, meg ilyesmi, utána még egy hivatalba kell menjünk, a motorpapírokat is elrendezni, tudja a fene, na mindegy. A lényeg az, hogy elindultunk intézkedni, és autóval fogunk menni, mert ugye még nem szabad motorral közlekedjünk, és Wujival, nem ugyanez volt, Wujivel megyünk az ő autójával, Attilát hagyom, hogy üljön elől, mert hosszabbak a lábai.
közben kijöttünk a parkolóból, eddig jöttünk. Hát ide gyalog is jöttünk volna. Na, a lényeg az, hogy közben kijöttünk a parkolóból, és úgy működik a parkolóból való kijövés, meg a sorompó felemelés. Szkennelsz egy QR kódot, és fizetsz 2 yuant, vagy juant, és itt is vagy, ki is engednek, viszont tényleg itt minden telefonnal működik, amit el tudsz képzelni, minden szkennelsz, a fizetés is, úgy fizettünk a boltba tegnap, meg ilyesmi. Ami még fontos, hogy mindenki betartja a sebességkorlátozásokat, mert hogyha összeszedsz 12 pontot, akkor úszott a jogsi. Mondjuk ez nálunk is így van. Oké, we go there. Na, közben meg is érkeztünk. Na, szóval még egyszer, hogyha összegyűl 12 pontod, akkor elveszik a jogsidat úgy, mint otthon, úgyhogy mindenki betartja, gondolom még büntik is vannak. A lényeg az, hogy megérkeztünk közben ide a hivatalhoz, vagy valamilyen hivatalhoz, mutatom, és itt van a másik guide-unk. Hello, good morning. Ni hao. És bemegyünk, nem tudom, hogy lehet-e bent filmezni, de majd meglátjuk. Ha lehet, akkor mutatjuk, hanem majd meséljük a történteket. Egy óra múlva elhiszi. Kijöttünk a hivatalból, és kellett nézzünk egy fél órát ilyen mindenféle balesetes videót, meg ilyen közlekedéssel kapcsolatos dolgokat. Amúgy totál úgy van, mint nálunk minden, tehát na, itt ez a procedúra, néztük, végül aztán nem kérdeztek semmit, elvették a saját jogsinkat, megmutatták, gondolom lefotózták, vagy valamit csináltak vele, most pedig megyünk vissza a hotelbe. Visszaadták, igen, a jogsit, most pedig megyünk vissza a hotelbe, és jönnek a következő események. Lássuk, hogy mi a következő lépés itt a bürokratikus útvesztőkbe. Szerencsére mi csak üldögélünk, mondják, odaülj le, azt nézed, ezt csináld, de nem úgy képzeljétek el, hogy ezek ilyen parancsok vagy valami, hanem inkább csak ilyen kérések, aminek eleget kell tegyünk. Sokan mondtátok, hogy annyira szabályok vannak, meg annyira bürokratikus, hogy nem jönnétek ide. Hát mi most már itt vagyunk, és amilyen országban vagy, olyan szabályokat kell betartani, és akkor nem lesz probléma belőle.港，不对呀、你上边提到的高桥港这个地名，新疆没有。 The place named Takahashi Ogao you mentioned above is not available in Xinjiang. 刚才你说的高桥港这个地名，我通过高德地图没有搜索到，在新疆没有。 A túravezetőnk, a guide-unk készült egy útvonallal, megnézzük, hogy milyen, és azt mondta, hogy ha tetszik, akkor oké, ha nem, akkor változtatunk rajta. Lényeg az, hogy izgi legyen nekünk is, és nektek is. Nagyjából átbeszéltük az úti tervet, nagyon vagány útvonalat raktak össze itt a túravezetőink, és most, mivel Kínában vagyunk, és amúgy is ránk fér, el fogunk menni egy kínai masszázsra. Értelemszerűen ezt nem fogjuk tudni videózni, és lehet, hogy utána egy kicsit megigazítjuk a frizimiskánkat is. Délután motorral kell menjünk a hivatalba, nem tudom mi a neve, ahol majd átvizsgálják a motorokat is, megnéznek alvásszámot, meg mindent, és most még kértek, képzeljétek el pluszba képeket arról, hogy a motor, többszögből le kellett fotózni, ezt azt hiszem már említettem, de hogy a motoron rá van rakva a sisakunk is. Gondolom ez azért, hogy majd a forgalomba tudjanak minél jobban beazonosítani. Na, mindegy, jó fiúk vagyunk, és mindent úgy csinálunk, ahogy mondanak, hogy ebből ne legyen problémánk. A többit majd mutatjuk.
Nézzétek, csak csinálja most Wuji a képeket a motorról rajta a sisakkal. Rendszám is kell látszódjon. Itt van az Attiláé is. Hát jobb lenne ezzel a 2 másikkal menjünk, és akkor nem lenne ilyen problémák. Ez vajon a rendszám? Igen, a zöld a rendszám, ott alul pedig valami reklám. Na, ilyen dolgok is vannak. Amúgy nagyon komoly. Az előbb 30 másodperce ide fújt a szél egy szemetet, erre kijött a fickó és egyből összeszedte. Menjek oda kell menjek a motorhoz, hogy engem is fényképezzen le. Ide kell hozzá, azt mondta. Take out? Igen. Jó, akkor ezt fogszam meg, kérlek. Ott benn fogd. Gyere, öcsém, jó van az. Hú, milyen fotosession van itt, barátaim, testvéreim az útban. Marika néni is mindjárt megjelenik ott a BID mögött remélhetőleg. Hú, nézd ezt a harci állást. Mindenki nézi az ablakból, hogy itt most mi történik. Na nézzétek ezt a szettet! Mibe vagyunk? Mibe vagyunk benne? Na, majd jelentkezünk, csumi-csumi. Egy óra múlva, ejszé. Na srácok, visszaértünk a masszázsról, egy ilyen táj jellegű masszást választottunk, jól átnyomkodtak nyakunkat, vállunkat, derekunkat, minden nagyon vagány volt, és most annyira megéheztünk, hogy bemegyünk itt a szálloda mellett, van egy ilyen helyi, autentikus étterem, aztán, hogy mit eszünk, azt nem tudjuk, de majd mutatjuk. Na srácok, mi már rendeltünk, de ez még csak a köret. Úgyhogy, de amúgy ez jó cucc, ez ilyen rizs, és mindenféle zöldségek, meg tojás. Nem tudom mi a neve, de ilyet rendszeresen eszünk. Ne Attila milyen ügyesen eszik a pácikákkal, nagyon jó. Na, skacok, közben kiderült, hogy most ebédszünetjük van, tehát ők is ugyanúgy dolgoznak, mint a guide, hogy itt ebben a zónában amúgy, hogy 10-től 2-ig és 4-től 8-ig, este 8-ig. Van nekik is egy siestájuk, mint a spanyoloknak. Amúgy nagyon finom ez a cucc, még nem néz ki olyan nagyon-nagyon jól, vagyis szerintem igen amúgy. Marhahús van benne, ilyen pirított rizs, tojás. Na, még ezt rendeltem. Közben még egy tofu saláta is megérkezett. És mi van benne? Még hagyma és marhahús, úgyhogy jó étvágy. Te apád. Azok valami kicsi rákok benne. A fehér. Nem. De. Hát van szemük, meg minden. Hú van. Ott ezek a fehérek. Melyik? Azok olyan mini garnélák. De jó néz ki. Szerintem nem az. Na, mindegy. Megesszük, ami mozog, és azzal fűszerezzük, ami nem mozog. Na, mutatom, hogy mi maradt, hát nem tudtunk többet tenni, már kihasadtunk, nézzétek csak, az a saláta eszméletlen jó volt azokkal a mini garnélákkal, benne van a kamera árnyéka.
Na, és képzeljétek el, hogy 43 lejt fizettünk üdítővel, salátával, rizssel, hússal, stb. Mondom, 3000 forint se, 2962 forint volt kettőnknek ez a kaja, és úgy jól laktunk, mint Kossuth Lajos pánkó sütéskor. Megyünk, egy kicsit sziasztázunk mi is, ha már itt ez a divat, és 6 óra magasságába visszük a motorokat műszakira. Szorítsatok, hogy minden rendben legyen. Mondjuk, hogyha Ichibutsnak a majdnem 40 éves motorja megkapta a kínai műszakit, akkor remélhetőleg a miénk is megkapja. Átállt vagy 2 óra, azt hiszem. Na, hölgyeim és uraim, este 7:30, és ilyen azért otthon nincs, hogy gyertek 7:30-ra a műszakiztatóba, de itt van, ez Kína, itt minden más. Úgyhogy most megyünk Wujékkal, és megnézzük, hogy néz ki egy kínai műszakiztatás. Rövidgatyába és rövidújúba, ahogy azt illik. Kíváncsi vagyok, hagyják-e, hogy videózzunk, remélhetőleg igen. Úgy pont jó volt, egyet kajáltunk, kicsit sziasztáztunk, be is koppantam vagy 10 percre, de teljesen jól esett a testemnek. Na lássuk, hova megyünk. Annyi ilyen kicsi vicces járgány van azokkal a paplanokkal ott az elején. Mondjuk nem tudom, ebbe a melegbe az mennyire kellemes. Ez milyen fa? Birsalma. Amúgy megnéztük az útvonalat, amit javasoltak, tanácsoltak nekünk a guide-ok, és tényleg nagyon vagány lesz, úgyhogy mindenképp készüljetek fel, kisapáim, mert nagyon-nagyon adni fogja. Ó, ne le van mosva a járda, vagy a járda, az út. Attila is kijött, jó, azt a de forró a motor, egész nap sütte szerencsétlent a nap. Ragnárnak nem volt hidege. Jó, hogy megnéztük azt az oktató videót, már itt most nem tudnék menni a motorra. No, de hát itt ez a szabály, nincs mit csinálni. Olyan szépen csendben jár ettől az olajtól. Én többet soha nem rakok Motorex 10V50-et, az biztos. Semmi kic-kic, kec-kec, csattogás, zéro. Amúgy megkérdeztem férj és feleség, és van egy 27 éves fiúk, és van egy bolonyéz kutyájuk, és képzeljétek el, hogy Wui-nak ugyanolyan Suzuki Jimny-vel, mint az enyém, úgyhogy a márkatársak egymásra találtak, megmutattam neki tájú, hogy wow, milyen jó, meg milyen szép az enyém. Az övé az olyan bordó-piros színű, és természetesen kínai rendszámmal, és úgy mondják, hogy Jimany, vagy Jimny, vagy valahogy így, nem Jimny, hanem Jimany. Már jól esik itt délután ez a kicsi motorozás. 36 fok van. De már kiestünk a kalandüzemmódból, de ez van, 25-én reggel majd újra belekezdünk. Nem fogunk sokat menni, de nagyon vagány helyekre megyünk. Hiába mondom, hogy hová, mert úgyse tudjátok, mi se tudjuk, de majd minden a maga idejébe ki fog derülni. Amúgy szerintem az ott már Kazahsztán, azért van ennyi nagyon durva szöges drót. És na hát az igazság is, meg Kazahsztán is oda át van, tudjátok. Google-nek fogalma sincs, hogy hol vagyunk. Letöltöttünk egy A-Map nevű alkalmazást. Azzal fogunk talán majd közlekedni. Az egyik követőmnek volt egy jó kérdés ötlete, úgyhogy a mai kvízünk az lesz, hogy írjátok meg kommentbe, hogy hány évesek vagytok. Lehet-e kicsit lódítani is, hogyha nem adná, de hát úgyis mindegy. Igazából csak arra vagyok kíváncsi, hogy a demográfiai mutatók a YouTube-on mennyire pontosak, és amúgy meg arra, hogy lássuk, hogy tényleg milyen korosztály néz, vagy milyen korosztályból tevődik össze maga a nézőközönség. Nagyon kíváncsi vagyok, úgyhogy írhattok bármit, de írjatok egy számot is, kíváncsi vagyok, hogy alakulnak az évek. Hát, ahogy nézem, nagyjából ugyanoda megyünk vissza, ahol volt a határ, úgyhogy remélem ez nem a kitoloncolásunk első fejezete. Az azért kemény volna, a csomag nélkül, minden nélkül egy rövid gatyába, se rövid ujjba kidobnának, azt mondanák, hogy na, köszönjük srácok, reméljük tetszett Kína,
Ennyi volt, puszi-puszi. Nem tudom, a Ni Hao-nak hogy van az ellentetje, a negatívja, hogy anti-Ni Hao, vagy Hao Nio, vagy... Na, aki tudja, hogy van a viszlát kínaiul, az írja csak meg gyorsan nekem. Elhagytuk azt az épületet, valahová máshová megyünk. Nagyon kíváncsi vagyok. Kicsibócnál láttam, hogy nézték az alvásszámot, meg ilyesmi, aztán lássuk, hogy még mit néznek. Milyen fura rendőrautó. Most már csak MC Isti után szabadon kellene látni egy kínai nőt orvosi ruhába. Megvan az a zene? Hoppá, egy CLC 450. Na, az első CF Moto hivatalosan is, amit látok. Gyopi, te vagy vele? A Ride Trackes Gyopi, te vagy? Na, lássuk, hogy mi történik. Hogy lesz, mint lesz. CF Moto, láttad? Az első CF Moto. Csatornán van egy nagyon gyors teszt, amikor házhoz szállítottam a gépet. Hú, hát ezt nem most tették ide le. Egy perccel később. Itt kell hagyjuk a gépeket, úgyhogy Ragnar és Balu kapitány itt fognak aludni, és holnap 10 órakor jövünk utánuk, addig gondolom, nem tudom. Vannak ötleteim, de nem mondom inkább, hogy mit csinálnak. Mit raknak hova, hogy lássák, hogy mi hol vagyunk. Mielőtt a Gilottit elindítsák utolsó kívánságod. Menjünk még sokat motorozni. És iratkozzatok fel. De már csattol. Itt már vége. Imádok fodrászhoz járni, főleg különböző országok különböző fodrászaihoz, mert mindig egy olyan különleges élmény, hogy máshogy csinálja, úgyhogy most már kínai fodrász is van, török volt, üzbék volt, kazak nem volt, de még lehet, majd Mongóliába is csapatunk egy sérót, vagy oroszba. Mindenki másképp csinálja. Nézzétek csak az új friszkómat! Amúgy kettőnknek összesen 9 euróba fájt kb. Ez a borotválkozás, meg hát jó, de forintba. Vagyis, hogy azért mondom euróba, hogy az jó forintba is, meg lejbe is. Na mindegy, kb. 9 euróba fájt ez az egész buli, kicsit felfrissültünk, és visszaértünk közben a szobába. Ez a vlog nem lett annyira akciódús, meg izgalmas, viszont láthattátok, hogy milyen bürokratikus útvesztőkben kell bolyongjunk Attilával. Még szerencse, hogy itt van a két túravezetőnk, guide-unk, és ott hagytuk ugye a motorokat a műszaki vizsgáztatónál, és holnap 10-11 magasságában megyünk kivenni a jogosítványunkat, a kínai jogosítványunkat, és a rendszámot, plusz elhozzuk a motort. Holnap megyünk itt, megnézzük a várost, mutatunk remélhetőleg nektek is jó dolgokat. Van egy jó ötletünk, de még nem lövöm le a poént, hogy egy kicsit még izgalmasabbá tegyük ezeket a kevésbé motoros, meg kevésbé akciódús napokat. Köszi, hogy megnéztétek ezt a részt is, remélem tetszett a határátkelős, a tegnapi rész is, és találkozunk holnap, mutatjuk a frankót, és holnap után 25-én végre elindul a kaland, és olyan helyeket fogunk mutatni, hogy leesik az orcátok. Na, találkozunk a következő részben, addig is like, share, hype, köszönöm a támogatást, Revoluton is köszönöm a támogatást, és ennyi.